Kádár korszakban a gazdaságban alapvetően nem változott az irányítási módszer. Bár visszafogták a Rákosi diktatúra szélsőségeit, továbbra is érvényben maradt a központi irányítás, a mennyiségi szemlélet, a külgazdaság keleti irányultsága és a mezőgazdaság teljes kollektivizálásának a célja. Az utóbbi esetében az erőszakos módszerek háttérbe szorultak, és inkább kedvezményekkel csábították a parasztokat a termelő szövetkezetekbe. Minden TS tagra kiterjesztették például a baleset és a betegbiztosítást, valamint a nyugdíjjogosultságot, növelték a háztáji, vagyis a TS tagok saját kezelésű birtokainak a nagyságát és az otthon tenyészthető állatok számát. Ez egyértelműen sikeresebbnek bizonyult, mint a kényszerítő eszközök alkalmazása, és a parasztság több mint 90%-a néhány év alatt TS tag vagy valamelyik állami gazdaság dolgozója lett. A kollektivizálás ugyan átmenetileg zavarokat okozott a mezőgazdaságban, és a termésátlagok csökkenését eredményezte, de néhány év után ez a tendencia megfordult, és egyértelmű fejlődés jelei mutatkoztak. Ez egyrészt a traktorok, kombájnok, arató- és cséplőgépek, valamint a teherautók elterjedésének, vagyis a mezőgazdasági munkafolyamatok gépesítésének köszönhető. Másrészt a szakszerűbb talajművelési módszereknek, például a műtrágyázásnak és az öntözés elterjedésének. A termésátlagok növekedését befolyásolta a zöldség, a gyümölcs és a szőlőtermelés látványos felfutása is, ami pedig a háztáji gazdaságok elterjedésével volt összefüggésben. A magyar gazdaságfejlesztés fókuszában azonban még mindig az ipari termelés növelésének szándéka állt. Emiatt új iparágak jelentek meg, és számos új üzemet létesítettek az ország egész területén. A gyárak működéséhez szükséges munkaerőt a mezőgazdaság kollektivizálásának következtében a vidékről városokba áramló tömegek és a nők foglalkoztatásának elterjedése biztosította. Az iparágak közül leggyorsabban a gépgyártás, a vegyipar és az élelmiszergyártással kapcsolatban a tartósító és a konzervipar fejlődött. A nehézipar túlsúlya továbbra is megmaradt, amiből egyenesen következett a magyar gazdaság nagy energia és nyersanyag szükséglete, amit a trianoni határok miatt külföldről kellett biztosítani. Az 1960-as évek közepéig az energiagazdálkodás alapja a szén volt, ezt követően viszont egyre nagyobb szerepet kapott a kőolaj és a földgáz, aminek Magyarország a legnagyobb részét természetesen a Szovjetuniótól vásárolta. A tervgazdálkodás 3, majd 5 éves ciklusaiban eleinte biztosítani tudták a gazdaság nagyon jó, évi 4-5%-os fejlődési ütemét, azonban ez egy félrevezető körülményre vezethető vissza. A fejlődést elsősorban a mennyiségi növekedés okozta. Amikor viszont több üzemet nem lehetett létrehozni, és több munkaerőt nem lehetett átirányítani az iparba, és át kellett volna térni a fejlődés intenzív, vagyis hatékonyságra épülő szakaszába, már kiütköztek a központi irányítás gyengeségei. A versenyhelyzet hiánya miatt a technológiai és a műszaki színvonal alacsony volt, az elosztási nehézségek miatt pedig több áruféleségből hiány mutatkozott. Egyszerű példa, hogy az NDK-s gyártmányú személygépkocsikhoz csak központi kiutalás alapján éveket várva lehetett csak hozzájutni, pedig piacigény lett volna rá. A gazdasági mutatók romlása a Kádár-rendszer alapjának számító legfontosabb elvet, a stabilizációhoz szükséges életszínvonal folyamatos emelkedését veszélyeztette. A pártvezetés ezeket felismerve döntött egy reformprogramról, az új gazdasági mechanizmus bevezetéséről. Az 1968-ban elindított gazdaságirányítási rendszer lényege, hogy mérsékelték a központi irányítás szabályozó erejét, és több teret engedtek az egyéni kezdeményezéseknek. Nőtt az állami vállalatok önállósága, a vállalatok vezetőit és dolgozóit érdekeltté tették az üzemek gazdasági sikerében. Megjelent a maszekolás, ami az állami vállalatok vagy állami szolgáltatások mellett engedélyezte a magánvállalkozások működését és a viszonylag szabadon folytatható magánkereskedelmet. A hatóságilag rögzített árak mellett egyes termékek árai a piaci keresletnek megfelelően alakulhattak, és az addig központilag meghatározott bérrendszert rugalmasabbá tették. A jobb munkaerőnek magasabb bér kifizetését tették lehetővé. A piacgazdasági mechanizmusok megjelenése jótékony hatással járt, és újabb lökést adott a magyar gazdaság fejlődésének. Az 1970-es évekre a magyar mezőgazdaság már nemzetközi mércével mérve is magas színvonalon működött, helyenként világszínvonalúvá vált. Korszerűsödés volt megfigyelhető az infrastruktúrában is, elsősorban a közlekedésben és a szolgáltatásokban.
A személygépkocsik száma az 1970-es években megnégyszereződött, ami elkerülhetetlenné tette a modern közúthálózat kiépítését. Az aszfalttal borított utak hossza 26 000 kilométerre nőtt, és megkezdődött a Balatonhoz vezető M7-es autópálya építése is. A fővárosi tömegközlekedésben a metróhálózat bővítése jelentett óriási változást. Budapesten és a vidéki nagyvárosokban megjelentek a nagyáruházak, növekedett a szakboltok száma. A helyzet ellentmondásos jellegét mutatja, hogy ugyanekkor a kis települések több mint a felében csak egyetlen vegyesbolt és egyetlen vendéglátóhely, vagyis italbolt működött. A gazdaság motorjának tekinthető iparban azonban nem tükröződtek ezek a változások. A termékek nagy része továbbra is korszerűtlen volt, a szocialista országok piacain kívül gyakorlatilag eladhatatlan. A külföldről, gyakran hitelből drágán megvásárolt modern technológiákat az állami gazdaságirányítás nem volt képes hatékonyan beépíteni a rendszerbe. A világ fejlett részein már hódító robot és lézertechnikához és az informatikai rendszerek technológiájához pedig a nyugati világ tiltólistája miatt Magyarországnak nem volt hozzáférése. A reformfolyamatokat ráadásul a politika is fékezte, mert az MSZNP-n belül úgy ítélték meg, hogy a lazább viszonyok veszélyeztetik az állampárt gazdaság és politika feletti befolyását. A Kádár-rendszer gazdasági teljesítménye a kétszeri nekirugaszkodás ellenére nemzetközi összehasonlításban fokozatosan romlott. A magyar gazdaság a reformok ellenére sem volt képes a gyorsan fejlődő szabadpiaci gazdaságokkal lépést tartani. A helyzetet nehezítette, hogy a Perzsa-öböl 6 olajtermelő országa 1973-ban és 1979-ben drasztikusan megemelte a nyers kőolaj árát, ami az egész világra kiható gazdasági válságot okozott. Az energiahordozókból behozatalra szoruló magyar gazdaságban ez inflációval, vagyis nagymértékű áremelkedésekkel járt, amit az állam megpróbált béremelésekkel kompenzálni. A válságban romlottak a cserearányok is, a főként nyersanyagokat és mezőgazdasági termékeket előállító országok kárára. Ez Magyarországon külkereskedelmi deficitet, gazdaságban veszteséges működést eredményezett. Ezek kiküszöbölésére és az életszínvonal fenntartását biztosító állami támogatások anyagi forrásának biztosítására a magyar állam nagy összegű külföldi kölcsönök felvételére kényszerült. A nyugati devizákban felvett hiteleket azonban a rendszer merevsége miatt nem megfelelően használták fel, amit ráadásul az elhúzódó válság miatt árfolyamveszteség is sújtott, ami elindította a magyar állam menthetetlen eladósodását. Amikor már a törlesztőrészetek visszafizetéséhez is hitelt kellett felvenni, Magyarország egy adósságspirálba került. Ez végül oda vezetett, hogy az 1980-as évek elejére az állam fizetésképtelenné vált. Az államcsődtől csak az mentette meg az országot, hogy 1982-ben a Világbank és a Nemzetközi Valutalap tagja lett, amiktől gyors hiteleket kapott. 1989-ben Magyarország egyfőre jutó GDP szintje a nyugat-európai fejlett országok szintjének csak 39%-a volt, ami majdnem 20%-kal volt rosszabb mutató, mint 1938-ban. A gazdasági helyzet kilátástalansága elbizonytalanította a kommunista pártot, és az 1989-es ellenzéki politikai követelések legmeggyőzőbb rendszerkritikus érve lett. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!